Mesélj, micsoda? Ez egy elefánt. Úgy néz, mint egy angyal, mert hogyha itt van glóriája, és ez a fülével repül. Ennek kutya füle van, maci feje és a kenguru farka. Ez ilyen édes, amikor... És mit szokott tenni egy repülőgangyal elefánt? Hát tejet, mert ön egy pici. Zsófi, mire készültél? Mezitlábas zenészekkel. Csináljuk ezt a műsort, már nem először. Szézán kiállításhoz is csináltunk. Mutasd meg, hogy mit vannak a színpadon. Igen. Zsoltnak az a gépezete van, hogy ezek a barokkos keretek, ezek mind az előadás részét fogják képezni. Én vagyok úgyis a rendező, menedzser, igazgató egyszerűen. Treffatos, ha minden jól megy. Szabina, nincs egy terem, be tudom mutatni, bemutasom a terem. Nekem feltétlenül. Arra kéne majd nézni. Treffhatós, nem vagyok egy nagy kártyaművész, de ott a treffhatós. Ott van. Megpróbáltunk egy olyan zenei együttest létrehozni, ami sokkal kevésbé formálisan hozza közel a komoly zenét az emberekhez, legyenek akár ezek az emberek gyerekemberek, szóval az emberekhez, felnőttekhez, gyerekekhez egyaránt. És a mezitlábasság az ezt a fajta közvetlenséget próbálja kifejezni. Bemutatom a díszletet, elég jó, nem? Ki tudtok ilyet festeni? Azért ez elég hatásos, nem? Olyan színházas. Na jó, akkor nézzük még egyet, hát ha csak egyszer működött, tudjátok mi a számítógéppel is ez van, akkor most akkor berakom ezt. Működik. Ki tud itt közületek surranni, suhanni, osonni, zuhanni, Zsolt! Próbál vagy, estig itt leszek, tehát suhanni, osolni, senki meg ne lássa. Mintha valódi gyümölcsöket festett volna. Tetszett az, akit felhívtak a színpadra, vagy a kép tetszett? A kép is, meg a színpadra, meg ön tetszett az egész személy. Azok is nagyon. És az énekes nő? Igen, az még nagyon. És a mert az anyukám, és nagyon-nagyon szépen énekel. És otthon mennyi szokott gyakorolni? Sokat, és nagyon szépen. És te is kipróbáltad? Már tudsz olyan szépen énekelni? Igen. És szene ki! Legjobban tetszett, melyik jelenet, a legizgalmasabb.
Most, amikor festettünk, csak én nem voltam benne, mert nem kaptam a csetet. Nem kaptál a csetet, de arra vártál volna? Igen. És neked? Nekem nagyon tetszett az előadást, főleg amikor festettünk. Neked sikerült a csetet kapni? Nem. Neked se? Hát fogunk szólni a Zsófinak, hogy akkor legközelebb majd ti is festessetek. Amit csinálunk, az mindez, hogy legtöbb érzék élményszerű, még visszaszeressen jönni, tehát egy olyan élménnyel menjen haza, amivel úgy érzi, hogy nem tudja legközebb kihagyni a múzeumot. Tehát ennek az előadásnak tényleg ez a lényeg, a Caravaggio neve egyszer vagy kétszer hangzott el, és nem ez volt a lényeg. Hát nyilván ez is, de ennek sem.